Tudnál mondani magadról pár szót és arról, hogy hol dolgozol? Földi Gergely vagyok, a Burattino iskolában és gimnáziumban dolgozom. Zenetanárként én jazzgitár szakot végeztem a Isztrán Zeneművészeti Egyetemen, illetve dráma órákat tartok, és zenekari gyakorlatot itt az épületen belül. A Music in New Erasmus programban veszek most részt. Az iskolánk több gimnazista gyerekével, tanulójával, és nagy izgalommal várjuk a munkát, illetve azt, hogy együtt dolgozhassunk. Milyen zenei módszereket használsz a fiatalokkal való munkád során, és milyen csoportokkal dolgozol? Hát fiatal felnőttekkel vagy fiatalokkal dolgozom, akik gimnáziumba járnak, tehát 15 éves korosztálytól felfelé. Jelenleg ebben a projektben, a Music in You projektben egy zenekart tanítok, illetve kitaláltunk közösen egy repertoárt, amit viszünk majd a fesztiválra, és ezeket a számokat közösen választottuk ki. Nekem fontos volt az, hogy mindenki jól tudja magát érezni, ezért a hozzánk közel álló stílus irányzatokból válogattunk, és osztottuk fel a szerepeket, tehát mindenki kipróbálhatja magát bármilyen területen. Nekem nem fontos az, hogy előképzettség legyen. Nyilván vannak, akik gitározni járnak hozzám, ott nekünk van egy önálló munkánk is, amit elvégzünk. Tehát gondolok itt a koptaolvasásra, vagy arra, hogy konkrétan technikai dolgokat gyakorolunk, és a zenekarban pedig ezeket próbáljuk használni. Tehát ami a módszert illeti, tehát talán még azt tudnám ide sorolni, hogy tudjunk kapcsolódni a zenén keresztül egymáshoz, illetve egy olyan hangulatot teremteni, ami a tanulásról szól, egy biztonságos környezetben, és ezt tudják használni aztán később. És az élmény az legyen egy nagyon fontos tényező ebben az egészben. Alkalmaztad a módszert különböző típusú csoportokkal, például kornem, személyes háttér? Ha igen, mi volt a különbség a tevékenységek végzése során? Volt-e valami, amit meg kellett változtatni ahhoz, hogy a módszer működjön? Hát igen, ez egy jó kérdés, mert ettől izgalmas az egész. Tehát másképp működik egy gimnazista csoport, meg másképp működik egy alsós csoport, akik mondjuk sokkal nagyobb, hogy mondjam, tehát sokkal nehezebben megy nekik a figyelés, oda kell mondjuk külső segítség is, tehát például egy kórus darabot megtanítani egy alsós osztálynak, az sokkal nagyobb koncentrálást igényel a részemről, mármint olyan értelemben, hogy ott egybe kell tartani a figyelmüket. Szóval ez nagy kihívás, például a fiatal felnőtteknél viszont más ez a dolog, tehát hogy oda elvileg úgymond önként jönnek, és őket így könnyebb emiatt motiválni. Tehát mindig a motiváció az a kérdés, hogy hogyan tudom őket elérni ebben. Visszatekintve a zenei és ifjúsági munkaterületén elért személyes fejlődésére, milyen tulajdonságok vagy erősségek segítették leginkább? Kellett-e új készségeket fejlesztenie? Mármint, hogy saját készségeimet. Hát hogyne, persze, ez nekem egy nagyon fontos része az életemnek, tehát az új dolgokat kell tanulni, szóval ez fontos része annak, hogy jelen tudjak lenni a munkámmal, mert meg kell előznöm a kiégést, és ezt így lehet, hogy új dolgokat tanulok. Szóval csak így pár példa, tehát a gyerekek például az, hogyha hozok valami énekdarabot, akkor nekem azt meg kell néznem, föl kell kutatnom, és meg kell tanulnom, és ez is egy új része a dolgoknak. Tehát én előtte
Például nem tanítottam még gyerekeket így énekelni, de most ez egy új dolog, és szerintem nagyon, nagyon jó, meg teljesen más dimenzió, mint mondjuk egy zenekari gyakorlatot levezetni. Milyen tippeket vagy ajánlásokat adnál valakinek, aki először tervezi a zenei eszközökkel való munkát? Hát azt tudom tanácsolni, hogy képzelje el, hogy mit akar tanítani, és ehhez milyen eszközök szükségesek, tehát mondjuk hangszerek, vagy ha mondjuk csak éneklés van benne, idézőjelben csak, tehát akkor milyen szólamok, hányan vannak, hogy tudja felosztani ezeket, milyen részekre, tehát egy kicsit technikai oldalról közelítse meg, mert nagyon sokat tud ez segíteni abban, hogy felépítsen egy ilyen alkalmat, egy próbát. Akkor hallgassa meg mindig a fiatalokat, hogy mit szeretnének, illetve mire fogékonyabb, tehát erre figyelni kell, hogy mi az, ami felé ők nyitottak, mert akkor könnyebb lesz a dolga velük.